Köszöntök mindenkit a mai videóban. Egy hónap telt el a legutolsó komolyabb téma óta, amiben ugye elmeséltem, hogy az OTP milyen módon zsigerelt ki minket, és hogy milyen rossz helyzetbe kerültünk. Nagyon köszönjük mindenkinek azt, hogy megnézte a videót, hiszen egy hónap alatt ez 30 000 megtekintést jelentett, ami nagyon nagy szám nekünk, ez számunkra egy nagyon nagy öröm, és kétszer annyi feliratkozót, ami hogyha így is csak 300 valami, azért ez nagyon sok nekünk, tehát köszönjük szépen mindenkinek a feliratkozást, a megtekintést, és amit a leginkább köszönünk mindenkinek, az a rengeteg támogatás. Kaptunk sok kisebb, néhány nagyobb támogatást, amik lehetővé tették azt, hogy az elmúlt hónapot mi tulajdonképpen túléljük valahogy. Ez az úgás pedig azért van, mert körülöttem mindenféle művek és gyárak vannak, kicsit mint a vidéken élnénk, és mindenhol dolgoznak valamit. Hol kalapálnak, hol fúrnak, hol faragnak, szóval ez be fog hallatszódni a videóba, de hát így hiteles és őszinte az egész sztori. Hálás köszönet mindenkinek, tehát még egyszer, aki segített minket valamilyen formában, ki ilyen adománya, ki anyagilag, rengeteg kisebb-nagyobb segítséget kaptunk, és nem tudunk elég hálásak lenni, úgyhogy köszönjük szépen. Mondanám, hogy megoldotta a problémát ez a helyzet, és tulajdonképpen az elmúlt egy hónapra meg is oldotta, de sajnos azt, amit én az OTP-től szerettem volna megoldásként kapni erre a hónapra, azt tulajdonképpen mégse adták meg, pedig ugye arról volt szó, hogy de. Közben mégis bejöttem a lakásba, mert hát kint olyan zaj volt, hogy nem tudtam volna értelmes videót csinálni. Vannak kint ilyen munkások, meg gyárak, de nem a gyárban bent van a munka, bár az is kihaladszik, hanem itt a ház előtt sípolnak mindenféle targoncák, úgyhogy ezért inkább bejöttem, hogy lehessen érteni, amit mondok. Nagyon érdekes tapasztalat volt ez az elmúlt egy hónap, nagyon sok szempontból. Az egyik az, hogy mennyi nagyon rendes ember van. A másik az, hogy a körülöttem lévő emberek mennyire voltak segítőkészek, akik szintén látták a videót. Az is érdekes volt, hogy mit ajánlottak az emberek, kaptam-e munkalehetőséget, és hogy hányan próbáltak visszaélni ezzel a helyzettel, és kihasználni ezt. Nagyon furcsa, hogy nem tudom milyen módon tudnak ebből az én rossz helyzetemből mások nyerészkedni, de voltak olyan helyzetek, amiket a mai napig nem tudok megmagyarázni. Most nem fogok mindenbe belemenni, mert nem szeretnék nagyon hosszú videót csinálni, de néhány dolgot azért elmesélek. Elkezdtem munkát keresni, és tulajdonképpen találtam is, tehát tulajdonképpen hát talán már az októbertől lesz nekünk rendesebb fizetésünk is, ebben a hónapban sajnos még nem sikerült azt megtalálni, hogy szerettem volna. Volt egy olyan munka, hogy elmentem, és itthoni munkalehetőséget ajánlott, meg ottanit is, a végén pedig felszívódott, úgyhogy dolgoztam én egy darabig, csak hát minek, ugye? Ez nyilván az én rossz döntésem is, hogy rossz helyet, rossz embert és rossz céget választottam, de erről majd később fogunk beszélni. Sikeresen zártuk ezt a hónapot tulajdonképpen, minden egyes számlát, és ezt be tudtunk fizetni, bár elmaradásunk még így is van bőven, úgyhogy megnyugodni okunk sajnos még nincsen, de ami késik, nem múlik. Azok után, hogy ezt a videót megcsináltam, többször gondoltam, hogy mikor kéne újra jelentkeznem, de aztán úgy gondoltam, hogy megvárom az egy hónapot, mert hogy hát, ha addig megtörténik néhány dolog, amit én várok. Hogy el tudjam mondani, mi történt ugye az OTP-vel azóta, és a többi, és a többi. Bementem a bankba mondjuk másnap, harmadnap, és szerettem volna valamiféle segítséget kérni tőlük, elmondani, hogy nyilván ez egy olyan pénz, amit én azért várok, mert segít nekem, szükségem van rá. Nyilvánvalóan kértem tőlük egy kis emberséget, megértést, szóval nem tudom, amikor az ember mit tud kérni egy banktól. Ott egy nő ottan tetvéskedett egy órát, magyarázott valamit, ott nyomkodta a gépet, eltűnt, visszajött, mit tudom, és között, hogy hát ők sajnos nem tudnak semmit csinálni, ez van, őket nem nagyon érdekli ez a problémám. Akkor volt egy 4-5 ezernél a videó egyébként, őket nem nagyon érdekli, nem tudnak ezzel mit kezdeni, ők megtették, amit tudtak, ugye, hogy majd egy hónap múlva esetleg hozzáférhetek a pénzem egy részéhez, addig meg hát ő nagyon sajnálja, de hát mondom, a sajnálatoddal sokan nem megyek, de nem baj, hát csináltam már másik bankszámlát, mondom magamban, tulajdonképpen az a heti étkezési anyagi része rajta volt azon a számlán, nagyon hálásan köszönjük mindenkinek. Tehát, hogy én úgy voltam vele, hogy egy hétig el vagyunk valahogy, aztán majd csak lesz valahogy, és hát tulajdonképpen lett is, amit megint nagyon köszönöm mindenkinek. Jöttek azonban üzenetek az OTP-től, méghozzá levonások. Nem is sokkal később, egy héttel később körülbelül jöttek levonások, és ezeket a levonásokat próbáltam valahogy értelmezni, és én felírkáltam magamnak ide egy papírra, és arra gondoltam, hogy próbáljuk meg közösen értelmezni, mik lehetnek ezek, mert itt olyan dolgok vannak, amik nagyon megleptek engem. Kezdjük azzal, hogy van egy ilyen, hogy vegyes számla költségek 1016 forint.
Na most nem tudom, mik azok a vegyes számlaköltségek, én azt gondolom, hogy a számlaköltségeknek egyértelműeknek kéne lennie, tehát ez egy egy havidíj, ami van, akkor ez egy nem tudom milyen hitelköltség, ezt mondom, hogy egybe van, ez meg egy nem tudom milyen díj, és akkor itt szépen lassan lehet, ez már 3 díj, amit mondtam, más banknál nincsen, az OTP-nél van, úgyhogy vegyes számla költségekre 1016 forintot vesz le. Én most nem akarok belemenni abba a kérdésbe, hogy ez tőlem levon 1016 forintot, a semmire, mert nem tudjuk, hogy mi ez, vegyes számla költségekre, amit nem részletez. Ezt mondjuk levonja mondjuk 10 000 embertől? Számoljuk, de mondjuk több 50 000 embertől lemondja. 50 000-szer 1016, az hány forint van? Tehát, hogy milyen lenyúlások vannak a banknál, amikről nem tudod, hogy micsoda. Biztos benne volt az apróbetűs részben, de ugye nyilván te és én meg egyik sem tudja, mi ez, de aláírtad, szóval kus a neved. Folyószámla hitel, biztosítási díj. Ugye most pontosan arról a folyószámla hitelről beszélünk, aminek a okán kerültünk ebbe a problémába, amire én fizetem ezt az általában 3025 forintos biztosítási díjat. Én jeleztem a banknak, hogy nincs munkám, a biztosítót kérem oldják meg, nekem kellett mondani, és 62-szer utána járni, kértem, hogy segítsenek, nem segítettek, ezek szerint semmit nem akartak ebből, de én fizessem tovább is a 3025 forintos biztosítási díjat havonta, amit kicsit soknak érzek, még az autómnak a biztosítási díja is ezek szerint töredéke, negyed évre, mint amit itt fizetni kell ebbe. Tehát biztosítási díjat fizetek, ami ugye azért van, hogyha elvesztem a munkámat, vagy bármi történik velem, akkor a biztosító átvállalja ezt, nem vállalta át, nem történt semmi ez ügyben. Hónapok óta a bank és én nem jutunk erről a kettőre a biztosítással kapcsolatban, hogy már lassan ott tartok, nem a biztosító nem akar fizetni, hanem a bank nem akarja, hogy a biztosítónak fizetnie kelljen. Inkább engem szivat, mert azt egyszerűbb. Nem tudom, miért jó ez, tényleg nem tudom, de fizetni kell a biztosítási díjat arra a biztosításra, amit egyébként köszönöm szépen nem szeretnék ezen túl igénybe venni. OTP Direkt havi díj 217 forint. Engem az érdekel, hogy az OTP Direkt havi díja nincs benne a vegyes számlaköltségekbe. Mi az, hogy vegyes számlaköltség, és mi az, hogy OTP Direkt havi díj? Köszönöm szépen, nem kérem. Ennyi pénzért, ezt megint csak 50 000-rel szorozzuk meg. De ez 217 meg 90 forint, nagyon homályos összegekkel húznak le minden hónapban, amikről fogalmunk sincs, micsoda, és érdekes módon a másik banknál, ahol most vagyok, ott ilyen költség, nem hogy ilyen semmilyen egyéb költség nem volt, megbeszéltük, hogy ennyibe kerül a havidíj, ennyi a kártyának a költsége, és kávé ennyi, vagy van még valami, nem tudom mi, tényleg maximum 3 dologról beszélünk, ezt elmondták, hogy mennyi, és annál kevesebb lett ebben a hónapban. Nem kellett annyit fizetnem, mint amit előre elmondtak. Tehát, hogy így, na, menjünk tovább. Ugye a havi csomagdíj 1365 forint. Milyen csomagdíj? Ez a havi csomagdíj nincsen benne a vegyes számlaköltségekbe? Kérdezem én. Mi az, hogy havi csomag? Milyen csomag? Esetleg az OTP Direkt az egy csomag, és akkor annak van egy díja, meg még ennek is. Milyen csomagdíjról beszélünk? Semmilyen csomagot nem vittem oda az OTP-be, köszönöm szépen. Én minden csak inkább elvinnék az OTP-től. Tehát amit lehet, befejezem velük. Milyen csomagdíjról beszélünk? 1365 forint, milyen csomag, amit én nem is kérek? Köszönöm szépen, nem kérem. Be fogok menni, meg nem kérek csomagot. Nem is hagyok ott csomagot. Zárjuk le. A másik téma a személyi kölcsön törlesztés. Sajnos egy rossz házasság miatt kénytelen voltam ebbe is belemenni. Ami nem tudtak levonni, mert nem volt pénz a kártyám. Viszont, mindjárt visszatérünk erre, hogy jött pénz a kártyára, de azt se látom. Minden esetre nem tudták levonni ezt a pénzt, mert nem volt rajta ennyi. Egyszer le akartak vonni 27.011 forintot, és egyszer le akartak vonni 2120 forintot, hogy miért nem tudom. Mondhatnánk, hogy biztos ez a 2000 forint a biztosításnak a költsége, de én annak idején megállapodtam egy összegben, ami a biztosítást tartalmazza. Ez az összeg 26.841 forint volt havonta, egyformán levonva mindenféle faszon hülyeség nélkül, 26 000 valamennyi volt. Oké, legyen ez a 26.841 forint, amit egyébként mutat a telefonnak az applikációja, amiben mutatja, hogy következő hónapban mi van. Mindig ezt mutatja egyébként, és ehhez képest ez egészen pontosan 29.131 forint, ami 2290 forinttal több, mint a megbeszélt, olyan összegekkel, amikről fogalmam sincs. Hogy lesz a 26.841-ből egyből 27.011, és mi az a 2120 forint, nem tudjuk.
Van egy kedves barátom, akivel közösen fizetjük a telefonszámlát, ő mindig átutálja nekem a telefonszámlát, és így fizetjük be együtt. Ő elfelejtette, hogy már új számlámban, és ezért a régi OTP számlát küldte. Mondom, nem baj, menjen oda nyugodtan, most már úgyse tudunk vele mit csinálni, elküldted, annyi baj legyen, legalább ott is törlesztődik valami, hát legyen ott is egy kisebb, kevesebb mínusz, hogyha csak 10-20 ezer forinttal is kevesebb ez az összeg, hát akkor annyi. Ő átutalta ezt a pénzt, nézem a kártyán, semmi. Tehát pontosan ugyanannyira voltunk mínuszba, mint előtte. Nem lett kevesebb a mínusz, pedig azért egy 20 ezer forintos utalás érkezett, semmi nem változott. Úgyhogy nem tudom, hogy ez hogy van, hogy jön a pénz, de az ott nem látszik, de levonni tudnak pénzt. Szóval ez számomra tényleg meglepő. Meglepő és egyszerűen ijesztő is, hogy ilyen létezik. Mert ezekben az ember nem mindig gondol bele, úgy ugyan sötét köd mindenkinek, hogy a bank, meg a nem tudom, viszi a pénzt, jó, hát mit tudom én, és nagyon sokan nem is gondolunk bele, persze sok ismerősöm van, aki ezt követi, de legtöbben szerintem nem követik, hogy mennyi pénzt viszel a bank, úgy el vannak vele valahogy, és kész. A családtámogatás is megérkezett már ugye a hónap közepe vége felé, megérkezett a számlára, és nem sikerült elintézni augusztusban még azt, valahogy, hogy ez az új számlára érkezzen, bár már beadtam az igénylést. Mindegy, megérkezett az OTP számlára a családtámogatás, többen mondták, hogy semmi gond nincs ezzel, mert hogy a családtámogatást azt le lehet venni, azaz nem nyúlhat hozzá a bank. Hát egy részét a kártyán valahogyan tudtuk érvényesíteni, ezt tudtuk használni, de körülbelül a felét nem. Tehát az úgy eltűnt, azzal a 20x ezer forinttal, amit egyébként kaptam a telefonszámlára utalt ez a barátom, ezzel együtt eltűntek ezek a pénzek az OTP számláról, azt se tudjuk, hogy hova tűnt, mikor, ugyanis ezt nem mutatják az alkalmazásban. Azt látom, hogy jött pénz, az már haloványabb, hogy mennyi, és hogy ebből mennyit lehet felhasználni, és hogy miért csak annyit, ez megint nagyon nagy kérdőjelekkel van tele, de hát mindegy. Nagyon nagy segítség volt az új banktól az például, hogy amikor megkaptam a számlát, de még nem kaptam meg a kártyát, akkor már valamilyen ilyen SMS kóddal, valami e-bank megoldással, vagy mobil megoldással én kártya nélkül is tudtam venni pénzt az automatából. Ez nagy segítség volt, ez nagyon-nagyon köszönjük ennek a banknak ezt a lehetőséget, ez egy nagyon okos dolog, és nagyon köszönöm még egyszer azoknak, hogy érik támogattak minket, mert hát szükség volt rá, és úgy néz ki, hogy a következő hónapban is egyébként szükség lesz, mert hát megint pont annyi pénz az, amihez nem férek hozzá, ami szükséges akár a lakbérhez, bizonyos számlákhoz és bizonyos élelmiszerekhez. Úgyhogy nyilván sokkal jobb helyzetben vagyunk, mint az elmúlt hónapos 2000 forintos, de nem annyival sokkal jobb, hogy ez a hónap végéig legyen. Úgyhogy én most nagyon remélem, hogy megint tudok találni valamilyen fajta munkát, ami esetleg hamarabb fizet, mint az egy hónap, illetve abban reménykedek, hogy megoldást találunk valahogy. Ha úgy érzed, hogy megérdemeljük ebben a hónapban is a segítséget, támogatásod, akkor nagyon köszönjük. A leírásban lévő lehetőségen tudsz minket segíteni és támogatni. Petiről annyit elmesélek azért, hogy elkezdte a bölcsödét már ebben a hónapban. Szereti továbbra is, akadnak gondok azzal, hogy milyen cipőt, papucsot hogyan kell vinni. Ez egy érdekesség, hogy olyan cipő, papucs kell, inkább szandál, ami tartja a bokáját. Vettünk ilyet, az nem volt jó, vettünk olyat, az túl meleg volt, szóval, hogy most már egy kicsit ebbe kezdek belebonyolódni. És hogy milyen egyébként egyedülálló apukának lenni, ezzel kapcsolatban és más egyéb témákban is fogok videókkal érkezni a következő hónapban, úgyhogy minden segítség jó helyre megy, majd meglátjátok, mert a következő témákban fogok megszólalni nem sokára. Az egyedülálló apuka 1 éve, hiszen most lesz 8-án 1 éve, hogy egyedül maradtam a Petivel, ami azt jelenti, hogy az ő anyukája fogta magát és egyik napról a másikra lelépett. Hogy miért? Az egy nagyon jó téma, és ez egy újabb téma lesz, hiszen ezügyben rendőrségi ügy is keletkezett, amit pont most zártak le a múlt héten, ezzel kapcsolatban pedig feljelentéseket kell tennem, fogok is tenni, ezzel kapcsolatban is fogok majd egy videót készíteni, és természetesen az, hogy hogyan lettem én álláskereső, és hogy milyen csapdákba estem bele, hogyan zajlott az én kirúgásom, ezzel kapcsolatban is fogok készíteni majd egy műsort, úgyhogy 3 új műsorral fogok érkezni a következő remélhetőleg 1 hónapban. Most ennyit szerettem volna elmondani, tehát sajnos nincs megoldva ez a problémánk,
de nagyon köszönjük mindenkinek az eddigi és az ezutáni támogatásokat is. Jelentkezni fogok a témában, ebben a témában egy hónap múlva, a többivel pedig hamarabb. Hát nagyjából én szerettem volna. Köszönöm a figyelmet, mindenkinek legjobbat kívánom. Sziasztok!